Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Live szerda esti Twitch adása, ilyen értelemben pedig a szezonzáró Twitch adásnál vagyunk, mert hogy most egy ideig nem lesz Twitch, viszont úgy gondoltam, hogy most a utolsó Twitch adásra, amely valószínűleg októberben az utolsó, utána pedig novemberben megint indulunk újra, valami igazán különlegeset tartogattam számotokra, úgyhogy ez lesz a Surviving the Abyss játék, amely nagyon-nagyon más, mint az eddigiek. Halljátok ezt a vészjósló zenét? Már ebből lehet hallani azt, hogy ez nagyon-nagyon más játék lesz, mint az eddigiek, úgyhogy ennek megfelelően még egy icipicit hangosabbra állítom a zenét, de nem sokkal, csak hogy lehessen hallani ezt a lüktető, vészjósló, sejtelmes és nem sok jót ígérő zenét. A játék szempontjából persze jó lesz ez a dolog, de hát alapvetően kezdeném azzal, mi mind összejövünk, hogy a Paradoxnak háromfajta survivingos játéka van, a Surviving Mars, a Surviving the Aftermath és a Surviving the Abyss. És ezek közül a Surviving the Abyss talán a legsötétebb játék a három survivingos játék közül. Azt lehet mondani tehát, hogy mind a három egy gondolatkísérleti modell, a Surviving the Mars azt feltételezi, vagy azt vizsgálja, mondjuk így, hogy mi lenne, hogyha megpróbálnánk a Marson élni, a Surviving the Aftermath azt fogja előirányozni, azt fogja vizsgálni, hogy mi lenne, ha a Földet érintené egy általános atomkatasztrófa, vagy valamilyen fajta apokalipszis, és utána hogyan tudnánk abból kijönni. A Surviving the Abyss pedig szintén egy gondolatkísérleti modell, itt nincsen semmi katasztrófa, egészen egyszerűen csak leköltözünk a tengerek mélyére, vagyis a Deep Sea-be. Tehát ez fogja azt jelenteni, hogy lemegyünk ide nagyon mélyre a tenger fenekére. Ami lehet, hogy egy másik játékban, például az Andrew City Live YouTube oldalán, a korábbiakban már bemutatott Aquatico-ba, amely egy részt ért meg, de lehet, hogy majd folytatni fogjuk, ott egy nagyon kék, barátságos halak vannak, befogadó környezet található, hát itt nem. Tehát a valóság az az, hogy a mélytengereknek a mélyén baromi sötét van. Úgyhogy mi ezzel a baromi sötéttel próbálunk valamit kezdeni, azt lehet látni, hogy majd minden gyakorlatilag azon fog múlni, hogy mennyi fényt tudunk termelni, csak ott tudunk építkezni érdemben, ahol fény lesz. Úgyhogy én gyakorlatilag most elkezdeném ezt a játékot, és nézzük is, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. A Facebook oldalon és a beharangozóban a korábbiakban mondtam, hogy ez egy skorpiós tartalom, mivel hogy közeledünk a skorpiónak a havához, azért gondoltam, hogy egy kicsivel sötétebb játékot lássunk, mint az eddigiekben. 1956-ból indulunk. The possibility of cloning a human being was becoming a reality. És itt ugye már a klónozás az elkezdett valósággá válni. Ez egy fikció. Tehát nem kell feltétlenül komolyan venni, a játék szempontjából persze komolyan fogjuk venni. De az öröm korainak bizonyult, mert hogy a DNS az sérült, és hát mindegyik meghalt napokon belül. És mivel ez nyilvánosságra került, ezért az ezzel kapcsolatos tiltakozások azok lázadásba, komoly demonstrációkba fordultak. Viszont a hadsereg mindenképpen ragaszkodott ahhoz, hogy ezt a klónozási folyamatot, ezt folytassuk. De mikor és hogyan?
far from the prying eyes of the world, deep below És ez az, ami a tengerek mélyén fog the sea floor megtörténni. provides Hát access oda to nem new, fog tényleg highly senki sem adapted life jönni. forms and ample DNA for experimentation. But the deep sea environment presents a significant challenge. You have been selected to lead a team of the best and brightest. The lives of the crew are in your hands. A legénység élete pedig a mi kezünkben van. A feladatunk tehát az lesz, hogy próbáljuk meg megmaradni a tengernek a fenekén, és próbáljuk meg minél nagyobbra fejleszteni ezt a bázist. Még mielőtt elkezdenénk, ez nagyon hasonlít azért a Frostpunkra, hogyha ezt látjuk, csak itt most nem a hideggel kell dacolni, hanem a sötétséggel. Oké, szóval akkor 12 személyzet az, amelyik munkanélkül van, 3 ilyen bányászszub az, aki jelenleg nem csinál semmit, ők fognak majd építeni, illetve egy generátor van, amelyik mindenfajta ilyen powerline nélkül van. Jó, szerintem akkor kezdjünk el építkezni. Még mindig nem indítom el, tehát mutatom. Ezek lesznek azok, amelyek ki tudják majd termelni a különböző nyersanyagokat, erőforrásokat. Indulunk nagyon sok mindennel, de ezek el fognak fogyni, tehát ezeket mind pótolni kell. Van itt ugye acél, beton, ez a kvarc üveg, vas, majd a későbbiekben alumínium réz, illetve ez a lead, ez egy fémszármazék, illetve szén és olaj is lesz. Na nézzük. A következőek, ugye 7861 méterre vagyunk a tenger mélyén. Biztosítanunk kell az energiát, az oxigént és az ételt, és oda kell figyelni az üzemanyagra, valamint arra is, hogy az építő anyagok rendben legyenek. Ezekből a seagrass dűnékből lehet majd kitermelni, vagyis ezekből a tengeri fű dűnékből lehet majd kitermelni a különböző nyersanyagokat. Ugye ide már nem tudunk építkezni, ide tudunk építkezni. És igen, ez a feladatunk, hogy egy ilyen mining relay-t letegyünk, ez fog majd nekünk ugye mindent kitermelni, és ehhez nem is fog kelleni semmi se egyelőre, egyet vagy kettőt is oda lehet rendelni, ezek kimennek, és szépen elkezdik nekünk a nyersanyagokat behozni. Ez egy lassan fejlődő játék, lassan kell benne fejlődni. Oxigéngenerátort és széngenerátort is kell építeni. Kezdjük talán az oxigéngenerátorral. Nagyon fontos, hogy hogyan helyezzük el a különböző épületeket. Ide is lehet mellé csatolni, de talán célszerű úgy, hogy egy kicsit kihúzzuk, és akkor itt ezt össze is kell kötni egy ilyen powerline-al. Igen, közben megnézem, hogy minden rendben van, de úgy látom, hogy minden rendben. És azt mondta, hogy még építsük egy olyat is, amivel viszont szenet tudunk termelni. Itt majd lesznek jó dolgok. 4 energiát használunk föl, és itt található, hogy ez nekünk majd oxigént fog termelni. Egyelőre, ugye itt akkor ez azt fogja jelenteni, hogy kéne nekünk majd valami olyat is termelni, ami viszont energiát fog hozni. Nos, hogy ezt megépítettük, most akkor ez azt fogja jelenteni, hogy most már van energiája az oxigén generátornak, és ha jól látom, akkor oxigénnel is el van látva.
láthatóak a halackák. Ezekkel semmi baj nincsen, meg még a nagyobb halakkal se. Abban az esetben, hogyha itt vannak a fénybe, ezek nem is jönnek a fénybe. De nagyon vigyázni kell, hogy ne terjeszkedjünk túl a fényen. Következő az lesz, hogy építünk egy ilyet. Meg egy ilyet, hogy el tudjanak jutni. Ugyanis ők ilyen alagutakon keresztül fognak közlekedni, és csak akkor tudnak majd dolgozni ezekben, hogyha ezek kapcsolódnak egymással. Szép egyébként a grafikája, már meg is indultak az emberkék, innentől kezdve tudunk oxigént és szenet is termelni, pontosabban oxigént termelünk, a szenet pedig elégetjük, és energiát csinálunk belőle. Ne felejtsük el, hogy 1976-ban járunk, tehát akkor még azért a megújuló energiaforrások kevésbé voltak jelen. Szerintem még egy szubot oda lehet küldeni, szabot, mining szabot, és akkor itt majd lesz nekünk egy ilyen small iron ore depositunk. Lehet egyébként, hogy ezt már el lehetne kezdeni kitermelni, igen, így idáig, és akkor ide is beküldök egy szabot, de ezt csak úgy tudom, hogyha innét viszont kiveszek egyet, ide beküldök egyet, és akkor kezdjük el itt is kitermelni, hogy minél több nyersanyagunk legyen. Technológiai fán oldjuk ki ezt a karbohidrét és szénhidrát farmot. És 55% a támogatás. Jó, építsük meg akkor ezt a szénhidrát farmot. Ehhez is kell majd minden egyébként, tehát kell hozzá energia is, illetve össze is kell majd kötni alagúttal. Ilyen közelre építem. Innentől kezdve elkezdhetünk termelni. Hatalmasra nőtt növények vannak. Itt a tengerfenekén. Csak nem 8000 méter mélyen vagyunk. Oké. Szénhidrát farm megvan, ez teljesült. Itt van egyébként egy ilyen tutorial, de tulajdonképpen ahogyan minket vezet a játék, az is egyfajta tutorial. Még 5 ember van munkanélkül, és most jöhet a living quarteröknek a megépítése, hogy ne itt a főhadiszálláson kelljen lakni, hanem valahol egy kicsit más felé. Az érdekes az, hogy végig kell gondolni, hogy merre terjeszkedjünk. Tehát több felé lehet. Én itt látok nagyon jó nyersanyagokat egyébként, de valami miatt a megérzésem azt mondja, és csak megérzés, hogy erre terjeszkedjünk. És akkor ugye azt mondta, hogy rögtön 2-t is mondom, 2-t építsünk. Nem, várjunk, ezt csak 2-t kell. Jaj, na most hogy fogom, igen, így fogom ezt lerombolni. És akkor szépen, hát ez többféleképpen lehet, nem, csak egyféleképpen, így. Szépen, és innentől kezdve ezt fölépítik, ez a Mining Submarine az, aki kitermeli a dolgokat, és ebből van nekünk 3, illetve itt van egy Construction Submarine, aki viszont pedig építkezik. Jó. Következő, építsünk föl egy ilyen szonár tornyot.
a szonártorony az itt lesz. Arra lesz jó, hogy tudja detektálni nagyon széles körben a nyersanyagokat, ami segít abban, hogy akkor végül is merre terjeszkedjünk. Természetesen nekik is kell energia, és úgy látom, hogy őt még nem fogja majd ezt továbbítani, csak így. És ez azért lesz jó, mert megépítjük ezt a szonártornyot, utána pedig meg lehet majd építeni a világító tornyot, hát Light Towernek nevezik, ez egy óriási nagy lámpa lesz, ami kivilágítja az adott területet, és akkor már oda is tudunk majd terjeszkedni. Nézzük, mennyit termelnek. 60 darab ilyen élelemmel, gyenge szintű élelemmel kéne ellátni. Power of Raft. Hol van az élelmünk? Itt van 42, van 15-öt termelünk, és 7-et fogyasztanak. Jó, az egészen jó. Akkor az azt jelenti, hogy 8-as többletbe vagyunk. Mindent, vagy csak nem mindent el kell látni elektromos árammal, és ezek ugye ez a scrap steel segítségével működik, ami gyakorlatilag az acélból egy ilyen törmeléket fog jelenteni, és ez az acél törmelék az, ami az építő anyagát jelenti. Lokalizálni fogja nagyon egyszerűen a nyersanyagot. Amennyiben mi ezt kiválasztjuk. Jó, akkor ezt ki kell választani. Azt mondja, hogy próbálj nekem itt keresni valamit, és már itt látszik, hogy valami van. Valami van itt medium, úgyhogy itt valamilyen eséllyel lesz üzemanyag. Ezt megkeressük. 234 méterre van, azt mondja, illetve 188 méterre egy színlelőhely. Na, akkor nézzük még egyszer. Próbáljuk meg, hogy hát ha itt valahol. Megpróbáltuk, idáig tudunk terjeszkedni, jó? És semmi, itt még ezt próbáljuk meg, igen. Csak először újra kell töltődnie, és akkor most meg fogja mindjárt találni. Hol van a lelőhely? Sikerült is megtalálni. Következő feladat. Ugye ide kéne nekünk építeni egy olyat, ami kitermeli a szenet, mert most jelen pillanatban ugye elégetjük a szenet, és nincsen termelésünk. Ehhez azonban előbb, mivel lehetne egyébként ide is lerakni, tehát bármilyen, hát nem bármilyen épületet lehetne lerakni, sőt, nem is lehet lerakni épületet, az a lényeg, hogy ide kéne lerakni egy ilyen tornyot. Ez a torony abban fog segíteni, most szegények bemennek a sötétségbe, ezt megalkotják gyorsan, és így fokozatosan ki fog világosodni a hely. Ha már jobban állunk élelemből, fokozatosan, szépen egy kicsit fölpörgetjük, akkor meg még gyorsabban fog ez megtörténni. És természetesen ezt aztán pláne be kell kötni.
Bum. És itt van az új terep, ahova lehet terjeszkedni. Mondjuk build a light tower near a fuel extraction point. Aha, csak nem jó helyre építettem, nem baj, ettől még majd lehet építkezni. Ugye itt lesz majd még valami. Nézzük meg tovább, hogy még hol lehet találni. Mert ez 418 méter, lehet, hogy akkor majd megpróbálok még itt keresgélni valamit. Mert ő talált itt valamit, csak az kvarc üveg. És nekünk nem az kéne. Akkor lehet, hogy még egy Sonar Tower-t valahova föl kell, mert itt például semmi nincsen. Itt található, igen. Majd valami. Igen, most még ezt a Basic Research Lab-et, hogy kutató laboratóriumok legyen, ezzel várjunk még egy kicsit. Itt látjuk, hogy lehet valami, igen. Akkor viszont ezt úgy kéne, hogy ide beépítjük a Light Tower-t. Ide? Igen, ide. Mennyibe fáj ez nekünk? Hát nem kevés, mert 10 ilyen kvarcüveg és 8 ilyen scrap steel, viszont abból is termelünk a scrap steelből 6,1-et. Jó. Akkor hajrá, hajrá. Találtunk valamit? Itt lenne, itt. Illetve lehet másfajta dolgokat is keresni, például mondjuk, hogy valamilyen érdekességet gyorsan be is kötöm. Legyen vele probléma. Igen, ez 145 méterre van, az nem akkora nagy probléma. Jó, és egyébként meg nem olyan rossz ez sem, mert 5,9-et termelünk már magában. Gondolom ez a főbázis fog termelni 5,9-et, és 3 az, amit elfogyasztunk. Világítottuk, most már sikerült építeni egy Light Tower-t itt közel a Coal Extraction Point, vagyis a kitermelő közelében. Az az baj egyébként, hogy ezek az azért hálátlan dolgok, mert hogy ez egy idő után el fog fogyni, és akkor meg újra kell majd építkezni. Jó. Jöhet, különböző fejlesztések vannak, nekünk most ez a Coal Extraction kell. Sikerült, és akkor most jöhet ez. Ezt is be kell kötni természetesen. Akár ilyen tunnellel. Na most azért nem ide fogom építeni, hanem ide, mert ez annyira nem lesz fontos, hiszen ugye igazából csak idéglenes épület, amíg ezt ki nem termeljük. És akkor jöhet mindjárt ez a Basic Research Lab, ez ahhoz kell, hogy kutatni tudjunk. 41 betonunk van. És 19,7-et termelünk ki, szerintem ezt is a főbázis végezi, tehát ebből 12-t tudunk áldozni, pedig 12,4-en scrap steel. Jó, akkor jöhet egy ilyen Basic Research Lab, hát én nem telepíteném ezt olyan nagyon messzire. Oké, na következő probléma az, hogy hát bizony ezekkel a dolgokkal, amikkel termelünk,
Szennyezzük itt a tengert, ezért meg kéne tisztítani a levegőt, mert hogyha 70% alá megy a levegő minősége, akkor bizony betegek lehetnek az alkalmazottak, a crew, a legénység, és abban az esetben viszont az csak kórházban lehet, és most azt mondja 65%, de az nem a levegő minősége. Melyik itt a levegő minősége? Ezt még nem tudjuk, hogy mennyi. Jó, most legyen ez a Basic Research Lab, és oldjuk ki majd ezt a dokkot. Dok. Még ennek sincsen semmi fajta. De ennek már van költsége, ennek már 30 költsége van, 75 kutatási pontunk volt, most van 45, és ezek lehetővé teszik a submarinoknak, vagyis a tenger alatt járóknak, hogy a legénységet más épületbe vigyék. Illetve különböző élőhelyeket is lehet a szonárral fölfedezni. Ja, igen. Ezt mindig elfelejtem. Ez itt megvan. És 6 darab munkanélkülünk van, most 2 dolgoznak. Egy idő után egyébként nem lesz majd elég az ember. Nézzük akkor ezt a dokkot. Mennyibe fog ez nekünk fájni? 5 ilyen, az nem sok, és nem igényel se energiát, se oxigént. Na, az érdekes. Na, merre építsem én ezt? Valószínű, hogy ez a 2, ez összefügg, de azt mondja, hogy ide a közelbe. Jó, akkor a közelbe építjük. Mondjuk úgy ide? Nem, ide. Ide. És majd mindjárt ezt is itt ki fogjuk világítani. Ilyen szép nagy birodalmat lehet építeni. És közben a szonárral akkor föl is lehet fedezni. Még egy dolgot, csak hol a szonárom? Itt a szonárom. Habitat, vagyis élőhely. Az élőhely az arra fog kelleni, hogy abból tudjuk csinálni majd a klónokat. És úgy tűnik, hogy találtak is valamit itt. Itt bizony. Ezért kellett ám nekünk leköltözni a tengerfenekére, mert itt lesz olyan nyersanyag, alapanyag, ami által majd klónozni tudunk. És akkor itt lesz, igen, a következő jelentősebb feladatunk. A jelentősebb feladat pedig azt fogja jelenteni, hogy építeni kell egy ilyen fauna csapdát. Habitatba kell építeni egy ilyen fauna csapdát. Na, hol vannak ezek a habitatok? Igen, itt lesznek. És itt kell építeni majd egy ilyen fauna csapdát. És illetve egy klónozó laboratóriumot. Jó. Itt már akkor elvileg, mivel megvan ez a dock, innentől kezdve az emberek tudnak majd közlekedni így is. Aha, itt is van ugye Construction Submarine, de az is úgy tűnik, hogy ide jött be. Nézzük még először ezt, hogy ne legyen probléma a légszennyezettséggel. Ez szennyezi 24%-osan a levegőt. Separate Earth Network. Nézzük, mi van itt. Eléggé jól állunk kutatási pontokból. Igen, tuti, hogy a kórházat ezt ki fogom oldani.
Csak azért, hogy a későbbiekben ezzel ne legyen probléma. És lehet, hogy majd ezt a klónozási modult sem ártana. Na építsünk akkor először a klónozó laboratóriumot, az biztos, hogy menni fog. Itt a fauna csapda, aha. Itt a fauna csapda, és itt van ez, de ezt akkor csak úgy tudjuk elérni, hogyha ezt is itt kivilágítjuk. Igen, ugye az lenne a jó, hogyha minél nagyobb helyen tudnánk ezt kivilágítani. Az másik kérdés, hogy ennek azért van egy kockázata, hogy oda küldjük a vaksötétbe őkelmét, de hát reméljük a legjobbakat. Most gyorsan húzd föl. Aha, már ott láttam, hogy el is ment valami nagy alacska, ami azért nem jó, mert ezek szét tudják valóban barmolni őket. Arról van szó, jó. Na most mi a helyzet? Itten, gyerekek. Hát elvileg pedig megépítettem. Itt ez kapcsolódik. Jó, a másik irányból is kapcsolódjon. Vagy nincsen elég energiánk, az még lehet egy. Aha, hát persze, nincsen elég energiánk, azért nem világít itt semmi. Na hát ilyen esetben akkor azt is lehet csinálni, hogy fogom, és ezt például, és akkor viszont így már elvileg lesz elégető energiánk. Igen. Na, hol van ez a faunás tudsz? Itt. Ezt ide kell építeni, és majd a későbbiekben vissza fogom kapcsolni. Lehet. Ezek azok az élőhelyek, ahonnét majd tudunk szerezni nyersanyagot a klónozáshoz. És itt kéne ezt megjavítani, valamint, hogyha tudunk kioldani valami olyat, hogy hatékonyabban működjenek, ez például teljesen jó, mert 20%-kal kevesebbet fognak használni, illetve itt van ez a Basic Air Purifiers, ami a levegőt fogja megtisztítani, ez is jöhet. De nekem még az kéne, hogy valamivel még az energiát is turbózzuk. És akkor most jöttem rá, hogy mit kell itt csinálni. Hát ebből lehet tunnelt építeni. Tudom, lehet tunnelt építeni. Egy pillanat. Csak elpajtáztam. Jó, ez nem kell, hanem így kell valahogy, hogy így betűnt. És akkor most már tudnak bemenni az emberkék. Mert hogy így is oda tudnak jönni, és azt mondja, hogy a Separate Air Network, ugye az van, hogy ezeken keresztül itt nem csak az emberek tudnak jönni, hanem a szennyezés is terjed, tehát hogyha ezt romboljuk, de akkor ez nem lesz nagyon jó, mert akkor nem kapnak oxigént, akkor sorry. Ezt visszaépítjük, mert mindesetre a fauna csapda az már megvan, és akkor jöhet a klón laboratórium is. Ez 6 darab energiát fog igényelni, az nagyon-nagyon sok. Az nagyon-nagyon sok, és ugye az a probléma, hogyha viszont én most még olyat építek, ami a energiát turbózza, akkor azt szennyezni fogja tovább a levegőt. De hát most nem nagyon tudunk ezzel mit csinálni. 7,5-öt termelünk naponta, 2,5-öt használunk föl. Akkor sajnos vagy megnézzük, hogy tudunk-e még a Core Generatorrel valamit csinálni, hogy ezt esetleg lehet-e upgrade-elni, de úgy látom, hogy nem lehet. Vagy az, hogy többet termelünk. Nekem ez nem érthető, hogy mi fenét ért, ezt így jönni.
Aha. Szerintem akkor azt akarja, hogy legyen itt is egy oxigéngenerátor, és akkor legyen neki saját oxigéngenerátora. Csak nekem ezzel az a bajom, hogy ez meg 4 izét fog igénybe venni. Akkor úgy lesz, hogy ide ezt letesszük, és ide leteszünk egy ilyen oxigéngenerátort is. Mert ugye ezeken a tunneleken keresztül terjed a minden is, tehát így ez ezért fontos. Szerencsére ezeket lehet így is építeni, és hogyha minden fölépült, akkor onnantól kezdve beszélhetünk arról, hogy függetlenítjük magunkat ettől. Szerintem rögtön akkor egy ilyen air purifier-t is le lehet rakni. Mondjuk úgy, hát ide? Igen. Ez rögtön arra is jó lesz, hogy megtisztítsa a levegőt. De lehet bekapcsolni ügyesen. Jó. Összekötögettem. Akkor most sikerült, igen, most jó. Most sikerült, nézzük, hogyan állunk. Akkor ez itt most teljesen különállóan működik. Ide föl lehet építeni egy egész ilyen ipari üzemet. Itt az oxigéngenerátor, megtisztítjuk a levegőt is, és hát tulajdonképpen akkor ez így fog működni. Csak ugye ez azért baj, mert akkor most ahhoz, hogy klónlaboratóriumot építsünk, de most már így jól néz ki, 48, amit termelünk, és 30 az, amit használnak, úgyhogy akkor 18 többletben vagyunk, az nem is annyira rossz. Jó, akkor nézzük ezt a klónlaboratóriumot. Itt lesz valahol. Talán nem ártana a faunához viszonylag közel tenni, vagy mondjuk akár ide. Így, és jöhet a tögetés. Hát elég hülyén vannak ezek, de azért meg lehet oldani. Csak idő. És immáron csak egyetlen egy ember van munkanélkül, ami azt jelenti, hogy majd valahogyan kell még embereket szerezni. Nincs bekötve. Oké. Sikerült a klónlaboratóriumot megcsinálni, és akkor jön a következő, a klónozás folyamata. Tehát itt egy embert kell használni ahhoz, hogy klónozni tudjunk. Abszolút megosztó egyébként ez a játék, már csak ezért is. Illetve nem is embert kell használni, hanem ez a rosefish-t kell használni nekünk ahhoz, hogy ezt klónozni tudjuk. Ez valamilyen rózsahal tulajdonképpen, és akkor kezdjük is el a klónozás folyamatát. Az a helyzet, hogy először ugyanúgy, mint a Surviving Marsban nem fog összejönni a dolog. Tehát nagy valószínűséggel nem fog összejönni. De próbálkozunk. Elkezdődött a klónozásnak a folyamata. 2 darab szubunk nem végzi a dolgát, és azért nem végzi a dolgát, mert közben itt mindent kitermelett. Nézzünk akkor egy másik mining relay-t. Itt például kvarcüveget tudnak termelni, ez nekünk pont jó lesz, csak be kell kötni, nem kell bekötni. Nem kell őt bekötni, jó. Hogy állunk? Itt sikerült klónozni, és William Caraher csatlakozott a legénységhez. Következő feladat. A klón laboratórium működik, de korlátozott. El kéne fogni, vagy meg kéne találni 3 ilyen specimens-et, és ki kéne oldani a klón modult. Na, ez az egyszerűbb a klón modulnak a kioldása, ezzel egyébként már amúgy is szemeztem a korábbiakban is, 150 kutatási pont, ez már meg is van. Ezt lehet hozzácsatolni a klón laboratóriumhoz, méghozzá úgy, hogy megépítjük
megépítjük, ez is egy energiába fog kerülni. Így ezt megépítjük, ez semmi probléma nincsen. Közben meg már annyi szenet termelünk, hogy az kiüti a biztosítékot. Itt van egy ilyen kvarcos dolog, ez majd a későbbiekben jó lesz, betonból nem állunk jól, viszont 73 százalék az elégedettség, mert hogy mindenki a legénységben meg van etetve, mindenki a legénységben van neki háza, és az első sikeres klónozás az plusz 10 pontot jelentett. Akkor lehetséges, hogy ezt mégiscsak be kell kötni. Akkor mégiscsak be kell kötni. Igen. Pedig azt hittem, hogy nem kell ezeket a mining relay-eket, de akkor ezek szerint be kell kötni, és igen. Jó, most elvileg mindegyik akkor rendben van, mindegyik mining sub dolgozik, csak kicsit késleltetve jelezte ki a játék. Nos. Találtak egy gazdagabb szénlelőhelyet, és mit fogunk ezzel kezdeni? Vagy megengedjük nekik, hogy hozzáférjenek, vagy megpróbáljuk úgy kitermelni, hogy mindenfajta egyéb asszisztencia nélkül. Szerintem ne kockáztassunk. Azt mondja, hogy jó, nem halt meg senki? Akkor oké. Be kéne állítani a klón laboratóriumot arra, hogy 3 ilyen genomot egymás után klónozzon, illetve meg kéne keresni ezeket a specimenteket. Hát ez nem lesz olyan könnyű, de akkor nézzük meg ezt a szonárt, hogy mit tud tenni az ügy érdekében. Itt valamit érzékelünk, az is csak valami, meg majd itt is. Kéne ilyen specimentet találni, és hogyha ezt megtaláljuk, akkor azzal lehet klónozni. Na, valamit talált. Csak hol? Itt nagyon messze. Ez valamilyen cápa. Ez érdekes, és a cápa, ha jól tudom, akkor az eléggé veszélyes tud lenni, de ide majd ki lehet esetleg terjeszkedni, mert a fénytől viszont az élőlények úgy tudom, hogy menekülnek. Nézzük tovább, mit tudunk még ezzel a szonárral kezdeni. Itt valamit. Próbáljunk meg. Valamit megint talált. Méghozzá itt Brine Pool. Valamilyen medence. Az lenne a feladatunk, hogy ehhez a klón laboratóriumhoz többfajta genomot adjunk hozzá, és akkor tudunk majd még több embert klónozni. Most ez 79% a klónozás, de nem biztos, hogy sikerrel fog járni. Ugye ahogyan egyre több emberünk van, és ez meg itt tönkre is ment. Akkor ezt javítsátok meg. Igen, mert hogy amikor kitermeltük ezt a szén lelőhelyet, jó, most már meg vagyunk. Amikor kitermeltük ezt a szénlelőhelyet, akkor döntenünk kellett, hogy az emberéletet kockáztatjuk, vagy ezt csesszük szét, aztán az utóbbi mellett döntöttem, jó, legyen akkor az, hogy ezt a részt itt kivilágítjuk. Így. És akkor megnézzük, hogy mi ez a Brine Pool. És mivel úgyis termelünk energiát, méghozzá eléggé bőségesen,
vagyunk. Hát annyira nem is bőségesen, 4 összesen, az nem olyan sok, és ez meg 5-öt fog igényelni. Na ez a hang, ez valami tengeri élőlény volt. Valami anomáliát felfedeztek. Aha, egy crewnak nincsen, egy legénységnek nincsen háza. Akkor azt gyorsan építeni kell. Most jön egy kiejtésbeli probléma, amit a játék hevében elfelejtettem, és következetesen mutantnek mondtam, de az valójában mutant, vagyis mutáns lesz. One crew member is unhoused. And I think he's died. Oh my god. És meg is halt. The mutant. Tehát rövid életűnek bizonyult, the mutant has died. Tehát rövid életűnek bizonyult a mutáns. Mert hogy ez egy olyan klón volt, ami hát kifejlesztettük, de hát aztán így eddig is tartott a dolog. De hát ezt kell majd tökére fejleszteni, végülis ezért vagyunk itt a tengernek a mélységes fenekén. Itt van egy ilyen rare habitat, ezt jó lenne megszerezni, de ez meg messze van. Ezt meg itt ki tudom világítani, ugye itt van ez ilyen brine pool. Itt különböző halak találhatóak a sós tengerben. Ez csupa rejtély. Na például ez a mostani klónozás, ez már nem is sikerült, valószínűleg, hogy azért, mert nem elég jó az alapanyag. Szerintem kéne még egy szonár, amivel föl tudunk majd fedezni egyéb dolgokat. Ez a szonára nekem csak az a bajom, hogy ez nincsen kivilágítva, és ezt nehéz megtalálni, de itt van. Megnézzük még, hogy esetleg itt van-e. Ugye ezen túl már itt nem tudunk menni. Nézzük ezt a szonárt, akkor építünk még egyet. Ide tudom, igen, mert itt még fényben vagyunk. És sajnos az a crew is meghalt, akit pedig klónoztunk. Úgyhogy akkor ez valószínűleg úgy néz ki, hogy a klón laboratóriumban, hey, how are you? Hogy a klón laboratóriumban mi klónozzuk az embert, tehát az embert összepárosítjuk valamilyen halnak, vagy tengeri élőlénynek a genomjával. Ez baromi veszélyes, mert hogy egyrésztről az is meghalhat, amit klónoztunk, most amit vagy akit, illetve az is meghalhat, akiből klónoztuk. Oké, nézzük. Itt van valami. Egyszer. Igen, Joseph Elliotot sikerült leklónozni, és itt van egy tengeri bánya. Mindenképpen kelleni fog valamit termelni. Ide most jártok ti, vagy csak úgy van, hogy ide, jó? Mert akkor ezt viszont ki lehet kapcsolni. Akkor ezt addig kikapcsoljuk. És akkor itt bekapcsoljuk. Igen, mert ugye az nem kéne, hogy kifogjon az energia. Pool. Ide lehetne majd egy ilyen exploration subot küldeni. Szerintem ez a specimen, ez egyébként, az valószínűleg, hogy a faunát fogja jelenteni, ez ki fog merülni, de ez elvileg mindenfajta dolog nélkül működik. Igen. 3 ilyet kell nekünk elkapni, elfogni, akkor ehhez nem kell nekünk új laboratórium ahhoz, hogy sikerülhessen a klónozás. Nézzük. A basic ez már megvolt, megy a klónozás tovább. Egyelőre ezt tudjuk csinálni. 35% az esélye annak, hogy sikerül, és 30% annak, hogy valamilyen mutáció lép föl. Hát az eléggé rossz, illetve ezt lehet megismételni, hogy ne egyedülálló legyen, hanem 3. Igen, és 3 darab genommal kéne beállítani ezt,
Igen, 3 darab genom. Na nézzük, van egy rózfisünk, akkor ez azért egy komolyabb dolognak tűnik, mert akkor ez azt jelenti, hogy ez újabb habitatok kellenek, vagyis olyanok, mint ez itt. Ez egy érdekes dolog, jó. Itt van egy ilyen blind pool, de ez igazából nem sokat fog nekünk majd jelenteni. És az a lényeg, hogy ahogyan egyre jönnek ezek az emberek, egyre változatosabb lesz, egyre nagyobb lesz az emberi fluktuáció. Ugye 2 most megint elérte az élete végét, mert hogy mutáció lépett föl. Viszont 3 még munkanélküli, tehát ezt még ki fogjuk tudni termelni. Itt van egy ilyen tengeri bánya. Na jó, akkor építsünk ide. Igen, ez a lehető legmesszebb, ameddig el tudnak jutni. És akkor majd ezt itt le is lehet addig kapcsolni. Eddig ez visszahúzódik, hogy ne fogyasszuk, ne pazaroljuk az energiát. És akkor ide jöhetünk. És az új szonár az itt van, próbáljunk meg habitatot keresni. Itt lesz. Itt lesz. Ez fontos, mert nekünk pontosan ez kell, hogy minél sikeresebb legyen a klónozás. Méghozzá rögtön 2 is talált, ez nagyon-nagyon jó, csak pont itt nem fogjuk tudni kivilágítani, lesz szívassá. Hát akkor nem, akkor ez nem így lesz. Akkor egy bocsika, akkor egy icipicit beljebb tesszük ezt, és akkor most így lesz majd jó. Közben Richard Barfoot pedig meghalt, mert hogy öreg volt. Nos, ha ez fölépül, lehet egyébként jobb lett volna, hogy hagyjuk mind a 2-t, de mondjuk ne pazaroljuk az anyagokat, alapanyagokat. Ide tudunk egy újabb ilyen faunás dolgot letenni, fauna trappet. És innentől kezdve már 2 ilyenünk lesz. És amit még meg kéne oldani, hogy még több energiát termeljünk, szerintem ezt úgy fogjuk tudni megoldani, hogy... tehát ez a Biomass Generator, ez arra lesz jó, hogy ezeket az élőhelyeken, amit ugye a klónozásra használunk, lehet építeni, ez fölzabálja, és ennek megfelelően szét is rombolja ezeket az élőhelyeket, de úgy fog nyújtani energiát cserébe, hogy nem kell semmifajta üzemanyagot biztosítani. Jó. Szerintem egészen biztos, hogy még egy ilyen core generator jöhet. Jó, itt lehet látni, hogy ezek a valós emberek, ezek pedig csak a klónozottak. 3 darab emberünk még szabad, úgyhogy akkor jöhet még egy ilyen core extractor, nem core extractor, core generator. És úgy látom, hogy egyébként, mivel szénből bőségesen van, ezért akár egy ilyen building material stockpile is jöhet. Igen, mondjuk ide, és akkor jöhet, akkor generator is, igen, ide. Mert hogy muszáj lesz. Próbáljuk meg, akkor ide beépíteni, na. Tunnel. Ja, ennek nem is kell tunnel, mert ez csak egy ilyen termelő történet. Jó. Oké. Valaki megbetegedett, be kell küldeni a kórházba. Akkor viszont kórház is kell. Szerencsére az ki van oldva. Már építem is a kórházat. Na, szóval aki újonnan csatlakozott, annak elmondom, hogy a feladatunk, tehát az, hogy a tengerek mélyén kell helytállnunk egy ilyen vaksötét tengeri világban, ami csak azáltal
világos, hogyha mi ide építjük ezeket a fényforrásokat, és mi azért vagyunk a tengerek mélyén, az itt található anyagokból emberi klónokat állítsunk elő. Itt egy beteg húvunk van, és 2 közben el is érte a mutáció miatt az élete végét. Hát ez nem túlságosan jó, gyerekek, viszont most van nagyon sok energiánk, úgyhogy akkor ide ki tudunk terjeszkedni, hogy még több embert tudjunk klónozni. Ugye az a para az egészben, hogy egy idő után el fognak fogyni az emberek konkrétan, akik emberek, és onnantól kezdve csak a klónokkal fogunk tudni dolgoztatni. Ez nagyon messze van. De a klónok meg ugye rövid életűek, tehát ezt kellene valahogy megoldani, hogy mindenki jól járjon, hogy ne legyen az, hogy idejekorán meghalnak, és akkor senki nem dolgozik a különböző üzemekben. Itt találtak még 2 habitatot, ez nem egy szokásos, ez egy common habitat, hogyha ide beépítjük, akkor teljesíteni fogjuk ezt a küldetést, és akkor elvileg azok a klónok már tartósabbak lesznek. Igen, azt mondja, hogy 110, 80, 72. Ja nem, ez csak ez. Hát akkor nem. Akkor nem jó a dolog, akkor ide kell nekünk ezt tenni. Itt most nincsen ember, aki dolgozzon, úgyhogy mivel nincsen ember, aki dolgozzon, és itt sincsen ember, aki dolgozzon, ezért akkor kiveszünk egyet, honnét vegyünk ki? Itt már látjátok, mind klónok vannak. Az Oxygen Generatorből talán nem kéne, a Coal Generatorből ki lehet venni egyet, még így is 14-jel vagyunk, és ide akkor beteszek egy embert. Hát most gyógyíts meg magad? Gyógyíts meg magad? Az úgy nem jó. Igen, mert ő beteg. Ha kiveszek még egyet, akkor mi fog történni? Pedig kéne, hogy itt egy nagy idle legyen, na, csak szerintem lassan fog a játék erre reagálni. Mennyi kajánk van? Hát, abból se tudok kivenni. A bánat utca. Nem annyira jó, akkor gondoljuk ezt végig. 3 darab ilyen coal generatorünk van. Egyikből odaadom, akkor mi fog történni? Akkor be tud menni meggyógyulni? Akkor csak 6 lesz. 6 darab ember lesz. És innét meg már hiányzik ember. Ez a para egyébként. És hát viszont a 6 plusz az még pont elég arra, hogy ide tudjak egy ilyen fényt fölhúzni. Igen, eddig olyan kis békésnek tűnt, olyan kis, hát nem azt mondom, hogy chilles, mert elég félelmetes volt eddig is, és akkor így, hogy most már egyre több mutáns meg klón van, fölgyorsulnak az események. És ráadásul, ugye az is a probléma, hogy ezt itten azért kéne meggyógyítani, és az még 3 nap, mire meggyógyítják, utána le tudjuk ezt csukni, és lesz 2 új emberünk, mert nincsen senki se, aki a Research Lab-be dolgozik, de a Clone Lab-be szerencsére van, most már 2 darabot használunk, 35% még mindig, tehát 2 féle nyersanyagot használunk a klónozáshoz, 35% még mindig a siker esélye, de a mutáció az 30% és 5 napig fog élni a klón. Tehát akkor ez, hogyha sikerül, akkor már 5 napig fog élni. Az már azért több, mint ami eddig volt. 2 pedig mindjárt eléri megint az életének a végét. Úgyhogy igen. Egy idő után pedig csak klónok lesznek. Elég para. Azt mondja, hogy építsünk ilyen alloy furnace-t. A furnace az a kohó, és hát az alloy furnace az ugye rögtön, már rögtön ugye, hogy nincsen nyersanyag.
mert hogy nincsen ilyen scrap szélünk, azt meg kéne nézni, hogy hol van. Mert azt lehet, hogy ki lehetne termelni. Igen, ezt az Iron Ore-t tudjuk majd az Alloy Furnace-ben építő anyaggá konvertálni. Ebből hirtelen most elég kevés lett. Itt van még, itt van még. Akkor, hogyha ide építek egy ilyen mining relay-t, akkor ide be lehet ezeket tenni, hogyha innét meg kiveszem. Innét ezt most ki is lehet venni, most nekünk nem kell kvarc üveg, hanem viszont ez nagyon kéne, jó? Akkor itt el tud kezdeni termelni, és hogyha itt elkezd termelni, akkor ez az Alloy Furnace még annyira nem lesz sürgető. Nekünk ugye most ezt a habitatot kéne, ez a Raug, vagyis a kemény, Octopus kemény polip lesz, amit meg tudunk építeni, de csak akkor fogjuk tudni megépíteni, hogyha lesz legalább 8 ilyenünk. Hát most ez visszatér a bázisra, ami bázis most a dokkot jelenti, Mining Submarine. Egyébként ezt lehet, hogy föl is lehetne pörgetni. Azt nézem, hogy hol vannak még nekünk a Mining Submarine itt. Jó, ebből elég akkor egy, és akkor ezt pörgessük föl, gyertek ide. Na, és akkor gyorsabban fogják ezt kitermelni. Mi a helyzet a kórházban? A kórház az itt található, még 2 nap, de már 87%, ez a Connor Sullivan, aki gyógyul. 4 kapacitással bír a kórház. És akkor, hogyha 3 ilyet el tudunk kapni, akkor tudjuk teljesíteni a küldetést. 63%-os az elégedettség, nem jó, de nem is tragikus. Jöhet a fauna csapda. És akkor, hogyha megvan ez a 3, akkor a klón laboratóriumban lehet tovább működni. Az nem akkora para egyébként, hogy most innét hiányoznak az emberek. Egyet akár le is lehet zárni, mert hogy most azért van nekünk kutatási pontunk, meg is nézem, hogy mire tudjuk elhasználni. Na ez például egy hasznos dolog lesz, mert ez növelni fogja az oxigénnek a mennyiségét, vízből veszi ki az oxigént, és akkor még itt lesznek majd különböző egyebek, amikkel tudunk majd operálni. Most még több minden nem kell, még ez kell, igen, ez az Alloy Furnace, mert ezt kérte a játék. Úgyhogy akkor itt van az a fauna csapda, ezt megépítjük, azáltal már 3 ilyen genomot fogunk tudni klónozni. Természetesen, hogy ne legyen olyan jó a dolog, ez a Christina Baker öregkorában meghalt, ami azt jelenti, hogy egy ember most kiesett. Itt még egy ember dolgozik, egyetlen egy pozitívba vagyunk. Hát ez nem túl sok, de ugye azért, mert hogy itt kiesett egy ember, viszont előbb vagy utóbb itt ez meg fog gyógyulni. Már csak 1 nap, és akkor vissza lehet állítani a munkába. Jó, most akkor úgy tűnik, hogy már sikerülni fog 3 darab embert, ezt a Spider Crab-et kiválasztjuk, rá Octopus megvan, és akkor így ezzel 3 darab genomból már jobbakat tudunk klónozni. 3 genom, igaz, hogy még mindig 35%, átállítjuk arra, hogy ez ismételje magát, és hát elvileg be van ez állítva. Na, hagyd nézzelet. Na várjunk, nem lesz ez jó. Nem, ezt nem így kéne. Hanem egyszer, kétszer. Miért nem tudok hozzáadni genomot?
ezt kéne valahogy megnézni, hogy hogyan tudjuk hozzáadni még genomot. Na jó, próbáljuk meg akkor ebből, bár mondjuk ennek 10% lenne az esélye. Mi történne, hogyha a Spider Crab? Ebből nem tudunk, mert ez nem stabil, de egyik sem stabil. 35%, 30% a mutáció esélye. Basic, generalized genomes. Aha, jó. Különbözőeket kell. Itt már 45% az esélye, és 40% a mutációnak is az esélye, de 11 napig fog élni. Na ez már azért jó, és akkor még kéne valami másfajta, ennyi fajta van, tehát vannak ezek a alapgenomok, vannak ezek az általános generalist genomok, tudományos genomok, mérnöki genomok, akkor a felfedező genomok és a géniusz genomok. Jó, és ide nem tudunk még. Azért nem tudunk, mert valószínűleg, hogy akkor valamilyen harmadik fajta genom kell. Jaj, eszem a szíveteket, hát nem egyszerű ez így. Na jó van, de próbáljuk meg. 45% az esélye, a mutációnak is nagy az esélye, de 11 napig fog élni. Jó. És akkor viszont ez azt jelenti, drága szíveim, hogy akkor azt kéne megpróbálni, hogy ezt itt lekapcsoljuk, mert akkor lesz nekünk energiánk is, és a szonárral pedig akkor megnézzük, hogy még mit tudunk felfedezni. Mert akkor kéne nekem még habitat. Itt van egyébként. Ezt nem tudjuk, hogy milyen, ez egy ritka genom. Csak az a bajság, hogy itt hát na, pont ide fog érni. Csak itt meg ugye az a baj, hogy itt valami csúnyaság van. Meglátjuk. A vak is azt mondta. Meg lehet, hogy itt is föl kéne még deríteni, hogy mi a helyzet. Most már azért valamennyien scrap steelsünk van. És látok még genomot. Ilyen rare habitat. Oké, tehát van ez basic habitat, common habitat. Ez a common habitat, ennek itt kéne lennie, de valahogy még sincsen. 120 méterre. Hát én szerintem ez. Igen. Mert akkor eltűnik. Azt mondja, hogy kaját kérnek, mennyit kap? Hát akkor... Jó, akkor... Megkaptátok a 20 kaját. Legyetek boldogok és elégedettek, viszont az is biztos, hogy ezt is fejleszteni kéne majd. Igen, ez az, amikor már bizonyos dolgokat ki kell kapcsolni, bizonyos dolgokat be kell kapcsolni. Ilyen ez a pop szakma. És 2. Az is lehet egyébként, hogy neki az a gondja, hogy nincsen elég ember, aki dolgozzon, és azért nem tud több genommal dolgozni, de ez kiderül. Ez egy ilyen csupa rejtélyjáték, tehát ez... Jó. Ez lezárható. Egyelőre. Ide betehető egy új ember. Mindjárt bemegy. Elvileg. Ha minden jól megy. És őket automatikusan küldik be. Egy elérte megint az élete végét. De jó. Jó. Építsünk ide a valamit. Zúgy. Igen, és itt van valahol. Igen, itt van. Valami csúnyaság, illetve itt van a fauna. Jó. Van egy munkanélkülünk. De itt valami miatt nem tudom ide beizítani. Jó, ide. 4-et termel, ez 6-ot
fogyasztana, ezt akkor nem tudom ide. Hova tudom még? Klón laboratóriumban nem engedte, ide nem engedte. Melyik termel nekem kaját? Carbohydrate Farm. Ez termel. Na jó. Előbb-utóbb ez is ki fog majd fogyni, viszont most már 45%-a annak az esélye, hogy egy normális klón jöjjön létre. Hú. Nem oda alattomos a játék, mert olyan úgy kezdődik, mintha olyan békés lenne, és aztán pedig és nem is sikerült klónozni. Ó, hogy a bőrhűjjene rád. Nem igaz. Nem igaz. Meg a 45% az már azért elég jó esély, az már majdnem feles. Jó, itt mi a helyzet? Gyerekek, termeljetek gyorsabban. Basta, basta. Igen. Goblin Shark. Hó, ez jó. Ez kell. Ez kell, mert így tudjuk majd elérni a 3 genomos történetet, mert ez már ilyen tudományos genom, goblin cápa. Teljesen jó. Itt meg nincsen, aki termelne, de az nem baj igazából. Viszont pont ugyanannyi szenet fogyasztunk, mint amennyit megtermelünk. Az már egy kicsit jobban baj. Igen, majd ilyen Submarine Factory is kell előbb-utóbb. Itt mit te? A vasat, ugye? Hát, vas az nekünk most nem kell, akkor már inkább szenet, jó? Szenetvet vihartarat, igen. Viszont azt nem értem, hogy itt van, mert elvileg ezt lehetne. Ennek is kéne energia. Elvileg kéne. Nem látom, hogy mik vannak benne. Na jó. 7, ha még egy megvan, akkor jöhet a következő fauna csapda. Azt mondja, hogy egy crew az munkanélküli. De tell me why, miért? Hát ide bejöhetnél. Ja, csak azért nem fog bejönni, mert ide mérnök kell, meg ilyen tudományos tüdőke. Ide meg nem tudom hozzáadni. Ahol lehet még? Ide nem kell. Ide. Ide esetleg. Energiát termeljél. Hogy? Oké. Sikerült. Igen, mert ide az egyszerű munkás gyerek is jó. Mehet a fauna csapda. És utána pedig ez az Alloy Furnace is kelleni fog, de ez egészen biztos, hogy sok dologba fog kerülni. Nem. Csak energiába fog kerülni, hát az is elég, meg oxigénbe fog kerülni. Először ember kéne. Az mindenképpen, mert most megint megmurdált valaki, de mondjuk ez a játék ez ilyen, tehát 70%, ha kifogy, akkor ezt is le lehet majd kapcsolni. Végre sikerült egyet klónozni. Nézzük akkor. Ő szerintem rögtön be is rakta magát valahova. Jó, nézzünk akkor. 1,
2, és hát elvileg itt lenne egy harmadik is, csak aznak a genomjai még nem érkeztek be. Mi történik? Aha. Ó, hát ez ugyanúgy oktopuszos. Ó, hát az kelhettem a nem létező hajamra. Aj. Bár azt mondja, hogy hát Goblin Captured, jó, akkor nézzük most még egyszer. Tehát Goblin Shark, Rosefish, 50% az esélye, 55 a mutáció esélye, és esélyes az is, hogy agresszív lesz, bár csak 12%-kal. Nézzük majd még egyszer. Tehát nem is ilyen Rossfishből állítanánk össze, ilyenből. Ez a 13 napig fog élni. Kezdjünk neki akkor a dolognak. De a harmadik genom az még mindig hiányzik. Akárhogyan is nézem. Itt van nagyon messze valami. És ugye az a dolognak a lényege, hogy igazából itt ugye ezt nem lehet, vagy nem szabad lekapcsolni, mert ha lekapcsoljuk, akkor onnantól kezdve itt hiába van világítás, de ahogyan itt keresztül mennek rajta, ezek megpurcalhatnak. Ilyen nagyon egyszerűen. Mert onnantól kezdve, hogy sötét, a sötét az vonzza mindenfajta veszélyes élőlényt. Itt van valamilyen cápaszerűség. De ez igazából neki már csak a váza. Decimated, igen. Decimated mean dead. I think. Nézzük még meg ezt a szonárt valami. Aha, hoppá, itt lesz valami. Tudja, hogy lesz valami, mert ez high. Ezért, hogy itt van valami. Méghozzá itt elég sok minden valami van. Jó, hát azt mondja, hogy 10 energiánk van, ez nagyon-nagyon jó, mert akkor lehet egy újabb ilyen lightos dolgot építeni. Light Tower, Exploration, igen, itt, ez. Így, majdnem mind a hármat be tudjuk fogni. Igen, most megint nem sikerült, egy klónozás. 65% a legénységnek az elégedettsége. Oda megy a kicsi. Tenger alattjáró és szépen megkonstruálja ezt a dolgot. Most látom, hogy ez a Twitch-en mennyire sötéten néz ki. Hát ez tényleg egy sötét játék, sorry. Akkor ide bemegyek. Izgalmas. Egyébként tényleg olyan, mint egy rejtvény, hogy ki kell találni a dolgokat. Sokkal inkább, mint az összes többi Surviving Mars és Surviving the Aftermath-be. Na, csak megvárom, míg ez fölépül. Oké. Rosefish. John Dory. Akkor nézzük, mit tudunk ezzel a John Doryval kezdeni. Amint kitermelik nekem a megfelelő eket. 4 fajta. Genomot. Mind a 4-et használjuk is. Még ezt az 5-et, ezt valahogyan kéne, de ez érdekes. Egy szab. Mit tudok nekik adni? Azt mondja, egy pici extra food rációt, azt lehet adni. Mármint, hogy egy pici extra kaját lehet neki adni, ne fájtoljanak lehetőleg. És most megint nem sikerült a klónozás, viszont ez a John Dory, ez még nem volt.
Ez egy újdonság. Most meg is tudom már építeni a fauna csapdát. Ez Rosefish, ez már volt, ilyen John Dory viszont még nem volt. És utána szerintem akkor már lehet majd ezt az Alloy Furnace-t is építeni. Ez pedig 3 energiát igényel, most jelenleg 4 van. Jó, akkor szerintem építsük meg, ne szórakozzunk vele. És ez viszont szennyezni fogja a levegőt, tehát akkor ezt ide elkülönített részre, hogy ebből gáz ne legyen. És akkor ehhez dukál rögtön egy elektromos kapcsolat, illetve az alagút is. Ahogy ezt már megszoktuk, közben fölépül itt a fauna csapda, igen, rá lehet közelíteni. Na most itt még nem tudjuk ezt elfogni. Elvileg pedig kéne. Genotípus szerint. Most szerintem mindannyian menjetek rá erre. Jó. Hát ide ember kéne. Igen. Ami nincsen, tehát az abszolút nincsen. Csak akkor, hogyha majd klónozunk egyet. De most nem klónozunk, mert megint nem sikerült. Ez nagyon működik. Nézzünk akkor egy másfajta genomos történetet. Goblin. Rosefish. 50% már az esélye, hogy összejön. De valamivel jobb. És valószínűleg, hogy ezeket azért nem lehet hozzáadni, mert nem lehet így ezeket párosítani. És hogyha Goblint és ezt az Octopus, azt meg nem lehet egymással párosítani. És a Spider Crab-et sem. Na, hát ez nagyon érdekes. Repeat, expected population, okay. És lehetne ide még egy modult berakni? De úgy tűnik, hogy csak olyan modult lehet, ami különböző. Mert egyet már beraktunk, akkor már csak a másodikat lehet, igen. Jó, itt nem maradt valahol a Mining Relay-be semmi se. Nincsen exploration subunk, pedig ez kéne, hogy legyen. Most 2-vel vagyunk jobbak energia szempontjából. Ha ezt kivonom, mi fog történni? Akkor is 2-vel leszünk többek. Ó, nem jó. Nem jó, akkor viszont mivel, hogy ez így nem biztonságos, akkor még kellene fog egy ilyen air purifier. Itt pedig majd betont lehet termelni, itt kvarcüveget, és egy eredmény, már 20 napja van az, hogy minden egyes tagja a legénységüknek fedél alatt van. Senkinek sem kell itt laknia. És innentől kezdve tudunk csinálni ilyen acélt, ezt a scrapped acélt, törmelék acélt, acéltörmeléket. Ide jöhet egy valaki, termelje csak a vasat, mert a vasból lesz az acél. És közben ti is ezt termelhetitek, hát itt van még ilyen fauna csapda, illetve még egyelőre csak élőhely, de majd fauna csapda lesz. Igen, itt van a mutációnak az esélye, hány napig fog élni az illető, itt a másik John Dory. Ami gyakorlatilag ugyanaz. Igen, mert ez mind a kettő ilyen basic klón, és nekünk nem basic kéne. Hát akkor kérem tisztelettel, jöhet egy következő szonár.
amint meg lesz ez a 12-es. És egy szab az még apozik. Na hol van ilyen scrapped acél? Ezt jó lenne tudni, mert lehet, hogy még van, és akkor lehet, hogy ki is lehet termelni. Kvarcüveg, beton, sea mine, ide ilyen exploration sub kéne. Vesszük a szonárt, és megnézzük. Itt lesz valami. Itt lesz valami. Nem az, amit én szeretnék. Itt van. Igen, itt. De ez messze van, viszont most már le lehet ezeket csukni. Ezt nem. Ja, és ezt sem, várjunk csak. Nem lehet lecsukni. Nem lehet lecsukni, mert hogy itt még folyik a termelés, és itt is. Nem annyira jó. Volt, igen. Akkor viszont mindenki ide bemegy. Egyelőre, és akkor termeltek vasat. Most jobb ötletem nincsen. Ha ezt majd itt kitermelték, de az még nem most lesz. Viszont mivel ugye ez mi a bánat volt, viszont mivel van ilyen Skype-ekünk, igen, milyen anomália, hol van anomália? Ja, aha, megtelt a raktár. Azon is lehet ám segíteni. Szerintem akkor következő lesz. Ezt lecsukjuk. Ezt is lecsukjuk. Mert ez itt akkor nem kell. Nekem ez kell. Majd itt. Most. Jöhet ez. Pont, hogy így próbáljuk meg át. Egyébként az lenne jó, hogyha ezt is itt be tudnánk fogni. De ezt nem fogjuk tudni, sajnos. Ez még így. Mehet a dolog. Ja, és hát ehhez is kell. Ó, hát akkor pörögjetek, gyerekek. Akkor pörögjetek, de nagyon gyorsan. Legyen, mert akkor kell nekünk minden ilyen tüdő. Attack is over for now. A támadásnak vége egyelőre. Valahol megtámadtak, de hogy hol? Az már más kérdés. Jó. Oké, most. Igen. Aha, a szonárok azok elég sokat elvesznek, tehát akkor azt ki lehet kapcsolni, jó? Akkor azt ki is kapcsoljuk. A fauna az mennyit vesz el? Az sem ennyit, jó? Akkor itt mondtuk, hogy itt van beton, és volt valahol itt, ez igen, ez a törmelék acél. Hát nem olyan sok, de a semminél azért több. Itt a mining relay, és akkor nem kell nektek itt ezt termelni, elég csak egynek, sőt igazából ha egy se, az se probléma, mert 150-nel mi most itt fullba vagyunk. Hát egy azért termelhet, igen. Mondjuk így egy. Oké. Valami azonosítatlan dolgot találtak, és most kéne rekreációs épületet építeni. Recreation building. Hát próbáljuk meg azt, hogy kísérletezünk.
valami sikerült, 50 darab acélt kaptunk, viszont akkor ezt viszont ki kell javítani. Jó, ezt csak betonnal kell kijavítani. Jó, megérte kockáztatni most, mert most már mindent tudunk építeni. Kreációs épület, recreation building. Szerintem egyébként ez lesz. Ez a... Marine Stabilizer. Nem, ez nem, akkor ez nem. Fejlesszük ki az UV módot a technológiai fán. Ahol az UV mód a technológiai fán? Ja, várjunk csak. Cloning lab? És most nem is klónozunk semmit, se hékás. De most egyébként miért nem? Úgy kérdezni, viszont ez már 65% az esélye, hogy létre fog jönni a klón. Az okés. UV-fények. Na de hol találom ezeket az UV-fényeket? Hát... Én gondolom egyébként, hogy vagy itt a Power-nél. Research-nél biztos nem. És jelen pillanatban ennyi emberünk van. Ezeknek nagy része azért már klónozott. Nem, ebből egy klónozott. Azt még nem tudom, hogy hol van az UV. Még egyébként az sem ártana, hogyha valaki dolgozna itt. Tehát 2 van, akivel tudunk mit kezdeni. Most csak. Formacsapda. 2 energia van, igen. Tudunk mit kezdeni. Ez meg fogja akadályozni azt, hogy ezek a habitatok kimerüljenek. Ez se rossz, hogy 2 energiát és 1 oxigént igényelnek. Ez is jó lenne már. De mik ezek a recreation buildingek? Tehát ezt nem tudom, hogy mik lesznek ezek a... amiket lehet építeni közel a workplace-hez. Nem derült ki, mint hogy ez az UV-fényes történet sem. Acélból viszont most lesz bőven. Hát az is csak valami. Ezt már felfedeztük. Igazából akkor ezt ki is lehet itt kapcsolni. És akkor építek egy újabb szonártornyot. Submarine Factory. Szonártoronyát mondjuk ide. Ide. Megint támadt valaki, csak ezt nem tudjuk, hogy kicsoda. Szerintem itt lesz valahol ez az UV mód. Ez nekem múltkor már sikerült a Light Tower-öknél, de vajon hol? Biome Scan. Aha, ez is jó lesz. Majdnem biztos vagyok benne, hogy itt csak
csak ehhez kutatási pontot kéne termelni, a kutatási ponthoz pedig ugye az energiát kéne kicsit jobban tolni. Igen, Jessica Abbott meghalt, Abbott öregkora miatt az oxigéngenerátorban. Itt is van, igen, meg itt is van, de csak jó messze persze mindenki. Kettőt találtak. Kimberly Francescót létrehozták, mint klónt. Legyen az, hogy egyet kilövünk. És megnézzük, hogy akkor mit tudunk ezzel kezdeni. Most érdekes módon csak ilyenünk van. Ez nem jó, kéne még egyfajta klón. Még egyfajta ilyen labda kéne. Hélok, a gyerekek, ez így nem lesz jó. Mert itt ezt meg fogják enni. Itt így nagyon nem lesz jó, ezt ki tudjuk kapcsolni. És akkor így tudunk majd ezzel, mert itt az, hogy a vaksötétben szórakoztok, ez nagyon nem jó. És nincsen elég energia. Most lesz elég energia. Ezt ugye kitermelik, akkor utána már nem kell nekünk. De most itt az a kérdésem, hogy ez itt most így elfogyott, vagy mi van itt? De szerintem az történt, hogy ezt a Marine Stabilizer-t kéne megépíteni, ahhoz, amihez szintén ember kell. Apukám, hát nem egy könnyű játék. Semmiképpen sem mondanám könnyűnek. De még tudunk egy fognacsapdát építeni, de azzal csak ugyanúgy John Dorink lesz. Jó, szerintem akkor hát még elég sok felfedezni való vár ebben a játékban, de akkor szerintem én most így elindítottam ezt a játékot, aztán majd meglátjuk, hogy a továbbiakban mi lesz belőle. Én köszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a hétközepi Twitch. Találkozunk vagy október végén, de szerintem inkább már novemberben. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, YouTube-ot Andrew City Live-on megtaláljátok, sziasztok!